Elejét kivágom meg helyen. Igen, mi vagyunk előtt? Ja, vagy valaki még játszik. És gyermekkupa országos zsemborián. Következik a csapatok bevonulása. A Misi Apró Maci. Edzők Stefáni Hegedű Zsuzsanna és Stefán András. Debrecenből érkeztek a Zicser Fehér Tigrisek. Edzők Kecskeméti János. Budapestről érkeztek szintén a Csata Garfield. Edzők Ibrányi Márta, Tursics Sándor és Tursisné Iván Kriszta. Nyíregyházáról érkeztek a Zsákoló Zsiráfok. Edzők Farsasinszky Orsolya és Latai Tina. Győrből
Pestről érkeztek a Fürge-gyíkok, edzők Sándor Zsuzsa és Kulacs Zoltán. Szegedről érkeztek a szegedi boszorkányok, edzők Láng Imre és ifjabb Láng Imre. Budapestiek a Vasas Amazonok, edzők Dohár Zoltán és Fritz Krisztina. Sopronból érkeztek a Csípős Darazsak, edző Rétfalvi Edina. Bajáról érkeztek az újvárosi Ördögök, edző Nagypál Gábor. És végül, de nem utolsó sorban Kecskemét... Az volt, igen. Halló? Akkor ennyi volt. Köszöntünk szép minden csapatot a bajnokságon. Akkor most a felvonult csapatok nyugodtan leülhetnek. Hordja az országos csapat. Az idén 180 csapat nevezett a Kenguru kupába, ebből 180 csapatból lehettek most itt a legjobb 14 között. Méltán lehettek magatokra büszkék, és ami a legfontosabb, hogy szeressétek, játszátok és élvezzétek tiszta szívből ezt a gyönyörű sportot. Nagyon sok köszönet illeti az edzőket is, akik eljuttattak benneteket idáig. Köszönjük meg nekik is egy nagy tapsal. És nem utolsó sorban kívánom, hogy érezzétek jól magatokat a 3 nap alatt, kössetek barátságokat más csapatokkal is, és játszatok egy jót. Átadnám a szót. Nagyon szépen köszönjük, és most Diósadi Deák Éva, a Budapesti Régió Központ vezetője köszönti a Jamboree résztvevőit. Szervusztok, nagyon örülök, hogy ilyen sokan vagytok itt, és játszátok ezt a döntőt most itt az U11-es válogatón itt az országban. Reméljük, hogy minél többen közületek lesznek majd utánpótlás, felnőtt válogatottak vagy NB1-es játékosok, és újra találkozhatunk veletek egy-egy mérkőzésen, vagy válogatott fordulón, vagy EB-n esetleg. Most szeretném megkérni a segítőimet, hogy az itt jelenlevő csapatoknak az ajándékokat adják át. Jó? Na, a kesivat, macskák. Jó. Szexádi fürgerókák. A tiszai török saksfiókák. Fehér. Misi apró maci. Zicser fehér tigrisek. Csatagárfél. Zsákoló zsiráfok. Fürge-gyíkok. Boszorkányok. Vasas amazonok. Csípős darazsak. Újvárosi ördögök. És ha a fehérvári villámok befut, akkor majd ők is megkapják az ajándékokat. Jó, köszönjük! Még egy technikai jellegű információt szeretném közölni, hogy a csapatoknak az edzői, vagy legalábbis egy fő a csapatoktól legyen szíves most a technikai értekezleten részt venni. Ez itt a főépületben, a második emeleten egy tárgyaló, vagy egy tanulószoba. Hogyha kijöttök itt a folyosó végén, akkor az azonos oldali lépcsőházban kell felmenni, segítünk. Jó, egy pár perc csak bizonyos nyomtatványokat kell esetleg aláírni, és a részleteket elmondjuk ott. Jó? Köszönjük szépen! Nagyon szépen köszönjük!
és akkor mindenkinek jó szurkolást és sikeres mérkőzéseket kívánunk. Még egy másik technikai jellegű dolog, a táblákat kérjük vissza. Köszönjük szépen!